Gál Eszter vagyok, 14 éves, és az életem a hegedű. Nagyon szeretek hegedülni, 7 évesen kezdtem, és azóta más se csinálok gyakorlatilag. Julcsi a húgom, ő is hegedül, és nagyon szeretem, nagyon édes, ahogy játszik, még nagyon kicsi, 9 éves. A hegedülés nekem azt jelenti, hogy játszom. Szóval, hogy előadok valakinek egy darabot, vagy kigyakorlom, és gyakorlok egy koncertre, és bemutatom a világnak. Tavaly februárban jelentkeztem a Zeneakadémiának az előkészítő osztályába, a kiemelt tehetségek osztályára. Hát felvettek, sokat jelent, főiskolai tanárok, professzorok tanítanak minket. Onnan kerülnek ki a legnagyobb művészek. Az a tervem, hogy hegedűművész legyek. Nagyon fontos lenne, hogy szólistaként is befussak, mert először csak úgy lehet elérni eredményt, aztán én nagyon szeretek zenekarban játszani, megkavarázni, a Jócsival is sokat szoktunk együtt játszani. Nagyon jó érzés, hogy együtt tudok hegedülni egy nagy lánnyal, aki már zeneakadémista. Gyakorlatilag előbb tudod hegedülni, mint olvasni, vagy hogy mondjam. Szeretem tanítani, vagy nem, így mondom, inkább segíteni neki abban, amit a tanár mondott, hogy ezt meg tudja csinálni. Felnézek rá, és a példaképemnek tekintem őt. Szerintem azért vagyunk ilyen különlegesek, mert anyu és apu is különleges. Gálné Beregszászi Tünde vagyok. Születésemtől mozgássérült, de végzettségre hitoktató kántor. Gál Miklós vagyok, szülés alatti agyvérzés következtében a 2 alsó végtag bénulásában szenvedek. Már 23 évvel ezelőtt is azt mondták, hogy kb. 5 éven van a tolószékig, de hála Istennek még mindig lábon vagyok. Igaz, hogy támbottal, de azért még mindig lábon vagyok. És hát kinéz mind a kettőnknek idővel egy tolószék, de próbáljuk kitolni. Az a csoda nem valószínű, hogy megtörténik, hogy elfutunk. Apu attól különleges, hogy ő nagyon sokat olvas, nagyon okos, és egész sokat szokott segíteni nekünk a tanulásban. Anyukám nagyon szépen tud festeni, és lehet, hogy tőle örököltük a művészetet, és nagyon szépen zenél. Amit már nem tudok csinálni, pedig nagyon szerettem, az orgonálás, zongorázás és citrázás. Ez teljesen kiesett az életemből sajnos. Ezt fizikailag már nem tudom csinálni, a festés marad az egyetlen, ami úgy tényleg, amit szeretek. Vannak olyan témák, amik úgy megragadnak és arra késztetnek, hogy azt ábrázoljam és megmutassam. Az egész életvitelünk teljesen más, tehát nem lehet összevetni egy egészséges ember életvitelével a mi életvitelünket. Most már a nagylányom kísérget sok felé, amikor éppen ráér szegény, mert ő meg órákra jár, úgyhogy hát szóval elég nehéz. A bevásárlástól kezdve bárminek a beszerzése az sokkal nagyobb gondot jelent. A lakásban meg hogyha nagyon muszáj, akkor el tudok döcögni ide-oda, de most már nem tudnék bejárni dolgozni. Nagyon nehéz az eljutás, nagyon nehéz a kimozdulás. Tényleg például a tömegközlekedés nagyon nehéz, tehát járművön most már én nagyon rosszul, Miki nem is tud közlekedni járművön, tehát tömegközlekedéssel. Én is szívesebben megyek taxival, hogyha nagyon menni kell valahova. Nem éltem úgy, hogy egészségesek lettek volna a szüleim, úgyhogy
Hát nem tudom, meg nem is láttam nagyon más családokat így, de gyakran megyek én boltba egyedül, meg én kísérem el mindig anyát. Hogyha valahova együtt megyünk, akkor rám támaszkodik, mert tántorog, meg nem fáj a lába, nem tud menni rendesen, de ezt abszolút megszoktam, és jó ez így. Örülök neki, hogy segíthetek nekik, mert én nem tudom, hogy tanulnám meg, hogy kell felnőttnek lenni, vagy élni, hogyha ez nem lenne így. Ez itt csak Gál Miklós vagyok. Menedzselem a lányokat, egy szóval így lehet mondani. Hát ez azt jelenti, hogy mindenféle kurzusokat, programokat én kajtatok végig, hogy mivel mit kell csinálni. Esztikének most vettünk egy hegedűt, ehhez a MOL Új Európa Alapítványtól kaptunk támogatást. Na most ehhez egy óriási adminisztrációval jár, mert ezt pontosan megvoltak annak a számla, stb. Milyen dokumentációt kell benyújtani. Ide is, oda is, a MOL-hoz is, a Nemzeti Kulturális Alaphoz is. Tehát ezek rengeteg dolgot hoztak. Lányok elkezdtek hegedülni, elfelvettük mondja a kamerát, és elkezdtem dokumentálni ami koncerten megjelentek, ahol játszottak. És hát ez bizony már ott tart, hogy valami 180 lemezt írtam tele. Az Erkel Ferenc általános iskolába járok, de magántanulóként, ami azt jelenti, hogy hát nem mindig megyek be, sőt mondjuk úgy, hogy többet nem megyek be, mint amennyit bemegyek. Sokat ér az az idő, amit az iskolában töltenék. A magántanulás ez nagyon sok időt elvesz. Tulajdonképpen én foglalkozom leginkább Jócsival, a férjem foglalkozik a reáltárgyakkal, én a humántárgyakkal igazándiból. Ez ránk mindenféleképpen ró feladatokat, mert ha nem is kell folyamatosan magyarázni a gyerekeknek, de oda kell figyelni, hogy készül-e a dolog, meg ha van kérdés, akkor arra megpróbálni válaszolni. Aztán ne adj Isten, ha nem sikerül válaszolni kapásból, akkor utána keresni. Sajnos a barátkozás is emiatt háttérbe szorul, mert nem tudtunk így családokkal, mint más osztálytársak, nem tudtunk így családokkal vagy osztálytársakkal összebarátkozni. Nem annyira szeretnék rendesen iskolába járni, de szerintem, ha rendesen iskolába járnék, akkor több barátom lenne. Nincsenek barátaim. Igazából osztálytársakkal sose barátkoztam úgy nagyon, nem szerettek engem, nem tudom, valahogy engem soha senki nem szeretett. Összejött egy ilyen osztály, vagy hogy mondjam, hegedűsökből. Ők úgy körülbelül befogadtak, csak az a baj, hogy nem tudtam elmenni velük sehova, mert ugye anyáiknak kellett segíteni. És azért úgy, hát baráti köröm nem nagyon alakult ki soha. A kék ég és a zöld fűés az ilyesmi, ami hiányzik, legalábbis én nekem. Nem jutunk el egy kiállításra, mondjuk én, mint festő, szívesen járnék. Egyszer eljutottam egy kiállításra, igen. Azóta se sehova. Be vagyunk gyakorlatilag zárva a 4 fal közé, és az hiányzik, hogy együtt el tudjunk menni csatangolni. Nem érzem nagyon bezártságnak, mert nyáron mindig elmegyünk vidékre, és akkor mindent elfelejtek, és egyébként is évközben is szoktunk egy kicsit szabad levegőn lenni. Hiányzanak a barátok nagyon, hogy legyen kivel megbeszélni dolgokat, mert hát igazából se unoka, testvérem, se ilyesmi nincsen, Julcsi meg még nagyon picike, vele nem annyira lehet beszélni dolgokról, úgyhogy hát azért ez hiányzik. Egy ilyen különleges élet magányosra is teszi az ember. De most hát ezzel most vagy meg kell barátkozni, vagy azt mondani, hogy akkor nem vállalom. Ami a célom lett, az az, hogy olyan sok gonoszság van most a világban, és hogy azért egy kis időre elfeledtessem az emberekkel a játékommal össze.
sok gonoszságot. Az lenne a legfőbb kívánságom, hogy örömet szerezzek az embereknek a játékommal. A másik két kívánság pedig nem is tudom, mi lenne. Hát, hogy tényleg hegedűművész legyek, és Eszti is hegedűművész legyen, és anyukám is tovább éljenek.